Rovatunk támogatója a Csepke Baby. A cumisüvegek és etetési kellékek tisztántartása kiemelten fontos a kisbabák egészsége szempontjából. Most a megfelelő tisztításról beszélgetünk, ami a mindennapi higiénia fenntartásában igen fontos. A cumisüvegek alapos tisztítása az tulajdonképpen elengedhetetlen a mindennapi higiénia fenntartása véget. Mire figyeljünk oda ebben a folyamatban? A cumisüvegek tisztításánál elsősorban az illatmentes termékek használatára kell odafigyelni. A piacon már léteznek olyan cumisüvegmosó mosogatószerek igazából, amivel akár a cumisüveget, akár a kisbabának a kis játékát, akármit nyugodtan lehet tisztítani, mivel ugye azt is a szájukba veszik, így nagyon fontos, hogy azt is teljesen illatmentes és allergénmentes termékekkel tisztítsuk. Fertőtlenítenek is ezek a termékek? Igen, fertőtlenítenek is, használatok után nincs szükség fertőtlenítésre. Rovatunk támogatója a Csepke Baby.